Mentsed. Itt bármikor jól jöhet. Hol a telefonom? Lépek egy percre. Oké. Csak azért, hogy talán legyen egy kis... Jó. Hát akkor én meg elkezdek craftolni. Hát- De a közelben falu is kell, hogy legyen valahol. Bárcsak. Én meg bányászok. A cédulához kell egy olyan aranyrög, vagy vasrög. Mi a franc? Én majd akarok egy olyan birkát, az lesz a neve, hogy jeb. Azt megtartom. Mit csinál? Megtélek? Én ezt... Ja, a doboz. A mikrofon doboza. Olyan PS-en rejtsed. Na, szóval igen. Elkezdjük csinálgatni. Nagyon jó lesz szerintem. Ja, szerintem is. Én mindig olyan vagyok, hogy az Nem első... töltődik be nekem. Mindig olyan vagyok, hogy az első crafting table, amit megtartom. Kéne... cucc. Én eldobom a francba. Hát amúgy a crafting table mindig jó jöhet, mivel... Hát ja. Az első kemencét szoktam. Legtöbbször megtartom. Hát én pont ezt nem. Jó, csatlakoztál. Sadi mangó. Segi mangó becski. Mi? Hol vagy, hol vagy? Itt a föld alatt. Mit csinálsz? Bányászok. Azt látom. 50 kövem van. Azt tudod, nekem csak 20 van. Ah, Nekem 0 kövem van. bányászol. Levi, te most mit csinálsz? De amúgy... Levente? Ágyat? Levi, A amúgy... jó vörös bedemet. Amúgy nem megy már el tőlünk 500 kilométerre, mert utána meg te izélsz, hogy mi menjünk oda hozzád. Te mentél el. Úgyhogy elmész, nem az én bajom, nem fogok De utána. szedek ilyen piros követ a... Tudod, ezt a nether követ szedem. Hát jó van. Kell magma is amúgy. Mihez? Hát majd későbbi építésekhez. Körbevegyük majd a bázisunkat. Kvarcból csinálom. Varc, te mindent kvarcból csinálsz. Mert az a legszebb. Oké, lehet, tényleg szép. Igazad mi? Sadi mangó. Azt hiszem így vannak a fejezet. Igen, való. Igen, amúgy a valódi neve Emir. A Sedi Mangó az nagyon jó. Sadi mangó. Sedi mango. Mert az a Minecraft nevem. Igen. Gondolkodtam, hogy a Robloxba is az legyen. De ne. De ez már egy másik téma. Igen. Ugye Roblox, írjátok meg a kommentbe, hogy szerintetek jó a Roblox. Hát még úgyis lesz a Roblox videó, én meg a Mátéval. Igen. Nyilván lesz Na, Roblox. merre videó. menjünk, mangó? Várjatok! Itt vagyok a... Ezt szerintem... Emir Mangó. Én vágok fát, jó? Itt Izé, Emir mangó. Várjatok meg, megyek felétek! Srácok, ha meg lesz az 1500 feliratkozó, vagy nem tudom. 1000 Máté, feliratkozó. hogy gondolja, akkor megmutatjuk az arcunkat. Igen, ha meg lesz a 1000 feliratkozó. Megmutatjuk az arcunkat, csak most megyek felétek, úgyhogy kérlek, nem menjetek el. Hát jó van, mi itt fát Srácok. vágunk. És azt is jegyezzétek meg, hogy a Real a legjobb. A helyett Az a borsza. mindegy. Na, ne veszekedjetek, vagy... Itt a ruin portál, még egy! Nem. Amerre ti most vagytok, arra lesz egy falu. Honnan tudod? Hát mert itt vannak a tökök. Látom a neveteket, szerintem arra lesz egy falu. Nem biztos, hogy pont arra, csak itt vannak mögöttünk a tökök. Itt vagytok. Menjünk arra. Menjünk el erre. Hát amerre Emir Majd megyünk. kell állj a checkpointhoz. Amúgy jól Miért jön. van a... Ez az magyarul újra születési pont. Jó, hát most ez minek van. Szerintem tudják. Azért csomóan Minecraftoznak innen. Szerintem. Tehát valakinek nem engedik meg, mert szerintük. Az az én birkám. Ezek a kettő. A másik szigeten is volt csomó birka, de nekem már van ágyam, úgyhogy nekem nem kell birka. Nekem kéne. Hol volt itt a... Nem találok. Hol Hát a van? másik szigeten voltak fekete Itt van. birkák. Békák. Birkák, mondom. Békák. Kéne 3 darab kő nekem. Na, mi merre megyünk? Amúgy. Hát mi most itt Emir, te kopasztottad meg így a fákat baltával?
De miért? Megkopasztott a gyerek. Nem tudom. Szegény fás. Ott van 2 birka. Emir, egyet adok neked a birkákból. Várjatok, ti nem vagytok éhesek? Nem, Emir, mögötted van a birka, csak mondom. Itt van. Nézd, itt van. Ott Várjatok, van. utánatok megyek, csak kajáltam. Jó van, most már nekem is lesz ágyam. Oké, király. Amúgy nem állunk meg kicsit sütögetni? Hát de, pont ez lenne a lényeg. Meg Itt álljunk már meg. egy ideig, igen, nem, Jaj, bocs. húzzunk fel egy ideiglenes házat. 2 is. Hát akkor mindenkinek van ágya. Jó, ez az. Jaj, jaj. Aha, oda kell lejönni. Ide. A vízbe. Nem. A kőért. De mit? Nem csak Ez a rész, ez a rész az enyém, Stipi. De gyertek már vissza ide. De már Mindig ások most egy ki. De mit mentek el? én nem elmegyek, én kőért jöttem. Ezekkel nem lehet aludni. Az meg. Kell a kő. Nagyon szép biztonságos helyen vagy. Ki jön le ide hozzám? Itt vagyok mögötted. Élő van? Akkor ássanak egy picit. Mit akarsz? Ássanak egy picit. Az se te! Én nem akarok. Én se. És miért pont itt akarunk aludni? Miért nem sütögek? Ez lesz Ez lesz a ideiglenes. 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 Pár napig. Oké. Levi, ez itt az én kemencém, és benne a kajám, oké? Csinálok 2 kemencét. Nekem van egy. Csináljak még 5-öt. Igen. 3 kemence. Ez a beüttem. Ezt majd ássuk itt. Itt lesz az ágyam mellett. Meg ez itt az én crafting table-öm. Jó. Van 32 üzém. Rezem. No, hogy kiásd ott. Ez azért, hogy ne jöjjenek rosszul. Levi, oda rakom az ágyamat, úgyhogy nem menjél. Én ide rakom. Én meg... Ez egy... De oda én rakom. Aj, bocsánat. De menj onnan, mert oda ide raknám. Így. Kész. Mindjárt csinálok fényt. Oké. Olyan fény. Hát mert... Hogyha... Á. Most csinálok. Oké. Díszítsük picit ki ezt a helyet. Mit akarsz? Csinálok lépcsőt. Ezt a koordinátát majd lementsük. Persze, ez lesz mondjuk az első házunk akkor. Jó. De ez nem ház. Hát ez egy nagyon-nagyon picike kecsi. Figyeld, itt az én ágyam, Amir. Már luxus ágyam van. Hogyha megyünk el innen, akkor visszük magunkkal az ágyat együtt. Nyilván visszük. Hát igen, csak... Jó, aludjatok ti is. Aludjunk. Srácok, azért legköljatok, meg iratkozzatok fel. Hát igen. Mindenképpen. Ha szeretnétek még ilyen tartalmakat. De normálisan beszéljünk. Most mi... Ti ezt kijutok itt. Köszönöm. Na jó, bővíts. Lementem a koordinátákat, vagy kimegyek a ház elé. Emir, ugye? Mondjuk, menni is kell. Yes, csak lementem a... This is my... Emir, gyere ide hozzám. Fordulj meg. Jó, kidíszítem itt. Gyere. Ott van. Vagy maradj ott, maradj ott. Kitadtál. Még semmit, men droppolja. 6 darab, várjátok. Ó, kösz. Adtok 2 darab deszkát. Honnan? Emir, adsz 2 darab deszkát? Persze. Köszi, csak kéne egy ajtóhoz. Kérlek, adj 2 darab deszkát. Köszönöm. Ó, tölgyfa, még jobb. Még jobb. Köszönöm, Emir. Szívesen. Jó, 3 darab ajtó. Szerintem mehet. Jaj, bocsánat. Ouch. Na menjünk már innen. Pillanat.
Vagy ezért viszem a fáklyákat. Csak várjátok, ne gyertek ki, hogy lementsem a koordinátákat. Vigyázzam így. Kis lépcső. Na, Kivegyem a fáklyákat? hát ne, egyet minimum tarts meg. Ez a lépcsőzeles. Na. Ugye? Na, menjünk már máshova. Oké, de akkor itt fogunk most lakni. Miért Várjál. laknánk itt? Menjünk el. Emir, most nem lakunk itt akkor? Nem. Csak lementettük, hogy majd. Én majd visszajövünk. Hát igen, majd. Hogyha ilyen, Na, nem tudom, 15. rész lesz, vagy ilyesmi. Hát majd visszaemlékszünk rá. Szegény. Följövök és itt is lementem, várjatok. Az első kis házon. De a kemencéket meg a crafting table-t azt nem akarjátok? Amiré? Azt hagyjuk ott, hogy Jó. Én nem hagyom el. A kemencék. Na, szerintem vágjunk még több itt fát. egy kis bánya, kisebb bánya. Hol? Megyek utánad. Miért? Így mentem előre is. De miért mész el folyton? De itt nem jó, nehogy ide gyere, ez nagyon bényeg. Nagyon nem jó, akkor gyere vissza. De menjünk már ki ebből a rossz helyről, mert utálok ilyen helyenben lenni. Én is. Akkor Menjünk. Nem csináltunk kezdő térképet. És... az nem is kell. Hát de hogyha majd vége lesz ennek a videónak, be tudunk rakni. Nem kreatív van, nyugi srácok, hanem De add vissza a húsomat, Levi! a Most nem beállítás. vettem el. De mert pont ott mentél el, hogy megöltem a birkát, és 2 darabot droppult. Srácok, nyugi, nem fogunk csalni, mert Esküszöm. egyértelműen, hogyha vége lesz ennek a videónak, akkor Kilépünk és másik. Kilépünk. Maximum másik szerve. Máté mögötted Creeper, Nem Creeper másik mögötted, szerve. Creeper. nem srácok, az lesz, hogy Másik szeron fogunk játszani. nem valami. másik szerom, Miről beszélünk nem, a már? beállításokhoz oda megyünk, a Minecraft beállításokhoz is lehet állítani. Igen, hogy legyen egy kezdő térképünk. De mire amúgy gyere már Nekem után. megvannak az első vasaim. De... Vagy amúgy, Na, király. amúgy én oda megyek Emirhez. Én is. Mert akkora bánya van itt. Van 8 darab vasaim. Ó, az király. Elosztjuk, hogy legyen mindenkinek vaskardja. Hogy? Hát Csak közben talán ott kéne... skeletonok meg creeper. Talán ott kéne még egy vasat, és akkor ki Vagy 3 valaki, igen, még egy darab vas, de valakinek akkor, várjátok, én már nem tudok enni, Én megyek Emirhez. futni. Várjátok, én nem tudok futni. Hát jó van, Kell de... legyek. Jó lenne nekem már egy vas. Még vas. 2. Megyek hozzád. Mekkora ez a bánya? Futok. Emir, és akkor kell... Elmondjam a koordinátát. Na, Nem, futok utánatok, látlak. mi a koordináta? Minu 162 mínusz 15 mínusz 450. Jó. 100. Hol vagy? 162 mínusz 15 mínusz 450. Várjál. Hát nagyon. 162 mínusz. 16. 16! Nagyon lent vagy. Ja. Megyek. Akkor maradj már ott, légy szíves. Most már mínusz 18. Jó, akkor csak oda menjek. Akkor maradsz ott, mert látom. Most már látom a nevedet. Én is. Az én vagyok ott, én látom a tiédét. Vagy nem tudom, kinek látom a nevét. Én is bekerültem egy... Minusz 18. Az az, amit én előbb találtam. Ide gyertek be. Emir, mínusz hány? Melyik a második számot? Neked? Mínusz 458. Benne második? vagyunk. Ja, 18. És menjünk egyik a legeslegelső? Ez a töltő nem tölt normálisan. Hát pedig az egy hibátlan, nagyon jó töltő. Inkább A Ülj máson oda. nincs. De ott van. oda mehetek, Máté, és ott tölthetek. Hát mennyi? De hogyha nagyon vigyázol arra a töltőre, mert az nagyon drága viszont az a töltő, több mint benzin. Én szóval lejöttem valami komolyabb barlangból. Közben találtam szenet. Majd találkozunk együtt. Várjál, Emir, mindjárt vagyok fölötted, mindjárt. Jó. Papa. Igen. Júj. Egyből skeleton. Hát úgyis látom. Várjál, csak én oda megyek, mert Mínusz 21. van alattam a kis.
Már dípsz, légy szíves. Én megyek, itt találtam vasat, úgyhogy én mentem vasért. Arany! Gyémánt! Mi? Mennyi? Nem tudom, körbásom. Ez az enyém. Azt sem tudom, hol vagy. Ott is van vas. Vagy de majd, hogyha sok gyémánt, mondjuk 6 darab, akkor osszuk el, hogy egy-egy gyémántkard mindenkinek legyen. Tessék, Oké, Emír? tessék, tessék. Ne! Oké, Emír? Jó, Levi. Emir, segítség. Fú, ha valamelyik őtök ide jönne, annyi aranyunk lenne. Rögtön checkpointot. Ne! Seggembe lerakom Az a a baj, nagyon rossz checkpointodat. helyen vagyok. Hogy beszélsz? Ha, jó, feljöttem. 3. Most éppen kiégettem, hogy legyen egy lasság. 3 bombító van ott. És ásd ki gyorsan utána a gyémánt. Mennyi gyémánt? Látod? Haha, itt ütögetem. Ne! Hova, Emir. Nézd fel. Szia! Ugye leraktad a checkpoint. Dehogy is. Várj pillanat! Mehetek vissza. Várjátok, srácok, majd találkozunk. Emír addig rengeteg gyémántot. Mindjárt, srácok. Ott több gyévántot láttam. Az első gyémánt. Máté, hogyha itt látsz vasat, az az enyém lesz. Nem, hogyha ki van égetve. Hol van több gyémánt? Mennyi idő lesz a sorozat? 20 perc? Nem tudom. Kell a laptop. Kinek? Anyáéknak csak. Találkozzunk valahol együtt. Én most megyek felétek, úgyhogy légy maradj ott, Emir. Igen, Emír. Meg nem tudok kajálni. Nem csak közben egy... Mi az? El fogok írni. Nehogy elégjél, kell a gyémánt. Jó. Nem égtem el, vízbe mentem. Az a baj, te lent vagy nagyon. Nem baj. De Az a az... checkpoint alatt is leraktam. Baj, mert nem tudom a bánya lejáratot. Még egy csepp víz nem Máté, van. maradj fönt a Itt egy falu. Ott nincs is falu. De egy falunál vagyok. Nincs ott falu! Jó. Milyen okos az, aki... Ott vagy még, Emir? Megyek. Mondd a koordinátáid. Ki? Emír. De miért? Hát mert oda akarok találni. Ez a bánya lejárat? Ez itt el van fával? Nem tudom. Nem hiszem. Csak én mindjárt meghalok. De van úgyis, hogy checkpointod. Van 7 darab. 7 darab mid? Mi? Vasút. Ő is ott Nem, előbb nem nagy... tudok. Az jó. Hanyas, Emir, melyik a második szám? Nagyon nagy baj van, srácok. A második mínusz 22 most. Mi van, Levi? Kirobbantott a creeper az ágyam, és én meghaltam, és a kezdőhelyen vagyok. A piros ágyam. Nincs is itt víz! Nagyon nagy baj van, jön az este, és nincs ágyam. De! What the hell? A kezdőhelyen vagy? Honnan tudjam, hol vagyok? Igen, Van van. ott crafting table? Akkor Igen, ott van. Ideje távoznom. Emír, léci! Maradj ott, hogy visszajussak az ágyamért, kérlek. De itt teljesen másik helyen voltam. 200. Én még nem haltam meg ebbe a Minecraft világba. Már megyek Azt hittem, felé. hogy gyémánt. Azt hittem, hogy gyémánt. Emír, tudom, hogy hol van, csak kérlek maradj ott, hogy feléd menjek. Creeper! Hát azért, hogy eljussak hozzád, mert 200 Creeper!
Elmentél? Nem teljesen. Ezt kiépítette ide. Mit? Én. Ott volt a vas valahol. Menekültem a zombik neked. elől. Aha. Ezt kiszedem. Azt szedtem volna ott ki, Mennyi csak meg gyémánt van, ami? 3 zombi néni ott volt. Ezeket kiszedtem neked. Mennyi gyémánt volt? Meg ott is volt, ott, valahol ott föntebb is volt ott még vas. Az kevés, az a baj. Egyből 2 lett. Nagyon Még egy rossz hely. utolsó pár perc szerintem a videóból nem. Aha. Hát Mert most már tényleg. Ne! De hol vagyok? Nagyon rossz helyzetben vagyok, srácok, vissza fogok kerülni legelőre. Ne! Eltört a bokád? Legyen egy ilyen sorozat. Szerintem anyaka. Mi? Legyen egy ilyen sorozatnak. Mindjárt, Levi. Hát ma legyen szerintem még egy második rész is. Hát nem tudom. Attól függ. Gyertek, hagyjatok meg, és gyertek a Én kezdőhelyre. mindjárt, de mi nem hallok meg? Kezdjünk újra. Nem! Sadi Mangó, nézd fel! Szia, Sadi Mangó. Máté. Vigyázz, Creeper! Ne, itt van! Itt is van egy. Jó, ennek most csak jó, mert majd nagyon hasznos. Jó, Jó. Nagyon nagy. Profi Minecrafter vagyok. itt vagyok mögötted. Gyere. Tökök, gyere, menjünk erre. Lehet, hogy falu. Ja, vagy nézd, ki vannak faragva? Azért szedjünk ki párat. Minek? Kiszedek, Majd odaadod a 3 vasat? Majd valami. mert lehet sajtot csinálni. Hát jó. Megint meghal. De Emir, majd odaadod akkor azt a 3 vasat? Persze. Majd most, nem, Ez nem nem most. 3 volt, az sok, az 6. Ja, akkor 6. Szerintem, vagy 7. És ez most nem direkt mondta, hogy 6-7, igaz? Hát igen. De tényleg 6 vagy 7 vagy 8. Nem tudom. Egy 6 biztos volt. Levi amúgy... Várjál, majd gyere, így fordulj vissza, Emir! Ez itt... Nem. Ezt észre nem se vettem. Mi van ott? Bánya. Egy bánya! Egy rohadt nagy Mekku- bánya. Maradj, mentsétek le a koordinátákat. Mentsétek le a koordinátákat, elmondjátok? 342 mínusz. Lehet, hogy egy kicsit. Majd, mekkora mázlim van. És inkább így itt beépítem. Mennyi vas? Nagy. Gyűjtsetek rengeteget, hogy legyen mind a 3-unknak rengeteg. Kár, hogy én nem tudok ott segíteni, mert meghaltam. Jó, ez szén. 300... Mennyi vas? Maradjatok ott, kérlek, hogy megtaláljalak, Emir. Mennyi szén. Srácok, látnátok, hogy én hogy csinálom. Ja. Csak azért nekem is hagyjál már. Majd elosztjuk Úgyis adok. mindannyian. Ja, jó van. Emir, én itt elkezdek Mert most már tüzelni. van 17 vasam, Azt elosztjuk. ami nincs kiégetve. Mindenkinek jut egy, Szóval én itt kaját égetek, jó van? nem is olyan nagy bánya. Nem baj, maradjunk ott, most ott fogunk akkor élni. Lerakjam a checkpointom. Nem itt élünk. Rakd le, hogy ott maradj, hogy oda tudjak menni. Rakjál le checkpointot. De Levi, minek jössz ide? Nincs itt semmi. Hát csak Hát szén. együtt maradjunk. Meghaltam, szóval. Kezdőponton vagyunk. Vagyok. Máté, akkor te is mész a kezdőpontra? Mi a Megdögölj. koordinátok kettők? De Emir, maradj ott, én is oda megyek, meg Máté is. De én itt vagyok. Ja, akkor megyek a kezdőpontra, várjatok. De nem kell mindig együtt lenni. De kérlek szépen, mert nagyon sok ideje kereslek. Megfulladok. Hát te mentél el, én mondtam, hogy ez lesz. De ember, titeket kerestelek, amikor fát vágni mentem. 5 kilométerrel odébb. Meg amúgy én meghaltam, amikor... De hol kapcsoltad be a sídört? Nem, én fogalmam nincs. Várjatok meg a kezdőponton. Levi! Tudjál le. Azt hittem, hogy Öljetek már meg, hogy átjussak hozzájuk. Jó. De én megyek. mindjárt megyek. Itt vagyok a fullos kezdőponton. Én is mindjárt. Hát még nem találok vasat. Máté adok. Ad Emir mindenkinek. Ki is van égetve? Én most Emir felé megyek egyébként. Emir, hova mentél már megint el? Én a koordináta felé. De miért mész el oda? Hát Mátéhoz. De minek mész el oda? Máté is ide jön a végén. Ott a vas. Ott a vas.
Ez ott van. Akkor légy várj már meg, hogy megtaláljalak. Jó, ha lelőnek innen, megdöglök. Aj, de jó, hogy most elmentél, mert most 26 millió creeper jön rám. Ja. Máté, hol vagy? A víz alatt. Te Minden már sem. átjutottál oda, Emir? De hogy is? 2-9, hát itt vagyok. De akkor légy várj már meg! De én 43 Tudom, hol a 43? Merre menjek, hogy meg? De a második az az... Várj, Emir, állj meg, látom Hát, a hogy neved. milyen lent vagy, azt Emir, állj jelzik. meg, látom a neved, állj meg! Állj meg, Levi látja a neved. 290. Az itt van. Itt. Az itt van. 284-nél vagyok. 284. Menjünk visszafele. 283. Itt vagyunk, 283. 282. Na, megyek le. De ne menj le, Máté feljön a felszínre. Jó van, Levi! Miért mennék föl? 200. De Levi, miért jössz most ide? Menjünk együtt. De minek? Istenem is meg... De Ne Emir, gyere együtt. már meg! De miért De akkor ne nem menjek? tudom ütni. Akkor nem tudom ütni a blokkokat. Ez kézzel is. Beszarok. 40 mennyi? 39. 39. Oké. Eltört a rohadt sákányom. Nekem is el fog mindjárt. Mindjárt itt vagyunk, Máté. Jó van. Szedtél a pist. Ha de... Hát... Itt vagyunk, 280, Ott a vas. 39. És mínusz 500. És a harmadik mit jelez? Vajon? Ne tőlem kérdez. Mínusz 500. Aha. A vége. Akkor szerintem erre. Próbálj meg erre elásni, Emil. Igen. Igen, Jól csinálom. ássál. Csak kicsit arrébb, így 80-nál. 80. Mindjárt vagyok a vasnál. Ezt a Mínusz kancsal. 500. Ne! Hallod, ezek meg Van itt vasság. ölik mellett Nekem már eltűnt. Na jó, inkább én fölfele megyek arra. Fölfele. Tudod, hogy shiftelve kell végigjönni. De várj egy kicsit, hát egyébként már én is fel, Emir, most bezártál ide. És nincs csákányom se. És nem tudod megölni magad? De akkor meg menjek a kezdőhelyre. Nem fogok újra utánatok menni. Úgyhogy áss már le vissza, De minek? hogy feljussak. Most fölfele ás. De most miért fölfele mész akkor? Várj Ne meg! veszek egyet. Ezt is ásd le, mert nem jutok oda. Ugorj föl, Levi. Jó, és pont kiástam a vasat. Miért nincs két csákány? Mindig kettővel kell menni. Ja, Máté. Várj egy kicsit. Mennyi rajongó van? Nézd, mennyi rajongó De jó, van. hogy megint beásol, köszi. Mennyi rajongó? Nézd meg a rajongók számát. És mindjárt egy leírás Ez az, beásott. Mi van ott, Emir? Várj, mínusz. 400. Mínusz 29. Köszönöm, most amúgy elnézést, amikor mondom, hogy várjál meg. Mínusz 500. 494. Emir, megvárnál ma még? Azt a mennyi rajongó! De hogy beszélsz? Úgy, ahogy akarok. Akkor videóba sem lesz. Emir, és már látod, ma megint ő dönti el, hogy én mit csináljak. Ne veszekedjetek. Mit volt egy rohadt egy barlang, Emir, nem, az nem érdekel? 64 követ elhasználtam.
Mi van? Na, szia. Srácok, szerintem vége lesz ennek a Úgyhogy videónak. sziasztok srácok, iratkozzatok fel, ennek a résznek vége. Lehet, hogy még mi se tudjuk, de csak lehetséges. És álljatok meg, álljatok meg. Nem, menjünk egy helyre. De ember, te mentél el először. Nem Lehet, hogy mentem. csinálunk Pont, hogy percek el előlem. lehet, hogy ma csinálunk egy második részt, de ez nem Úgyhogy itt folytatjuk. Sziasztok!